Sziasztok! Ebben a videóban gyakorlatokat fogunk végezni számtani és mértani haladványokkal. Első feladatunk egy számtani haladványról szól, aminek harmadik tagja 5. Tudjuk, hogy ötödik tagja 11. Szükségünk van a 11. tagra és az első 11 tag összegére. Ugye van egy képletünk, az általános tag képlete, amihez ilyenkor folyamodni szoktunk, ami úgy néz ki, hogy az n-edik tag az egyenlő az első tag plusz n minusz 1 szer a ráció, azaz az állandó különbség. És mivel nekünk a feladat két tagunkat is megadta, mind a kettőbe behelyettesítünk, tehát a harmadik tag az az első tag plusz 3 minusz 1, tehát az n-ünk itt látszik, hogy 3. 3 minusz 1-et kell, azaz kétszer erre írjunk, és az ötödik tagunk az az első tag plusz 5 minusz 1, azaz 4-szer a ráció. És mivel nekünk a harmadik és az ötödik tagunk is megvan adva, most behelyettesítünk. 5 egyenlő a 1 plusz 2-szer a ráció, illetve 11 az egyenlő a 1 plusz 4-szer a ráció. Ahhoz, hogy megoldjuk ezt az egyenletrendszert, a behelyettesítés és kiküszöbölés módszerét is használhatjuk. Ebben az esetben én a kiküszöbölés módszerét fogom alkalmazni, ami azt jelenti, hogy az első egyenletet be fogom szorozni mínusz 1-jel, és ezt azért teszem meg, hogyha ezek után összeadom a két egyenletemet, az A1-től megszabaduljak, tehát kiküszöböljem. És ha összeadjuk a két egyenletünket, akkor 11 mínusz 5, 6-ot kapunk, 4-er mínusz 2-er, akkor pedig 2R-et. Tehát a ráció értéke 6 osztva 2-vel, azaz 3 lesz. Igen ám, de nem csak a rációra, hanem az első tagra is szükségünk van, úgyhogy ezt az értéket behelyettesítem ebbe az egyenletbe, és azt kapom, hogy 5 egyenlő, a 1 plusz, kétszer a ráció, azaz kétszer 3, és innen nagyon könnyen megkapom az a 1 értékét, úgyhogy 5-ből kivonom a 6-ot, ami mínusz 1 lesz. Amikor az első tagunk és a rációnk is megvan adva, akkor a 11. tagot, és tulajdonképpen bármelyik tagot az általános tag képletével könnyen meghatározhatok, úgyhogy el is kezdem számolni. A 11. tagom egyenlő az első tag plusz 11 mínusz 1, azaz 10-szer a ráció. Vagyis az első tagról tudom, hogy mínusz 1 plusz 10-szer a ráció, az 10-szer 3, vagyis 30. Így 29-et kaptam a 11. tagomnak. Tehát az első kérdésünkre válaszoltunk, viszont a következő kérdéshez, ami az első 11 tag összegét kéri tőlünk, ismernünk kell a következő képletet. Sn egyenlő a1 plusz an szer n törve 2-vel. A mi esetünkben az n értéke 11, tehát az első 11 tag összegét megkapom, hogyha az első taghoz hozzáadom a 11-et, megszorzom n-nel, ami 11, és elosztom 2-vel. És az első tagunk ugye mínusz 1, hozzáadom a 11. tagot, ami 29, megszorzom 11-jel, és ezt elosztom 2-vel. A zárójelben 28-at kapok, és mielőtt beszoroznék, egyszerűsítek, 14 marad, azaz 14-szer 11, ami 154 lesz. Második feladatunk következik. Második feladatunkban is számtani haladványunk
lesz, amiben meg kell határozzam az x valós számot úgy, hogy tudom, hogy x plusz 1, 1 minusz x és 4 egy számtani sorozat három egymást követő tagja. Na most itt is van egy képletünk, amit alkalmazunk. Ha AN a sorozat n-dik tagja, a számtani sorozat n-dik tagja, akkor az mindig felírható, mint a két szomszédjának a számtani közepe. Tehát az n minusz egyedik tag, plusz az n plusz egyedik tag, és osztva kettővel. És ezt fogjuk itt is alkalmazni. Tehát ez lesz nekünk az n-dik tagunk, ez lesz az előtte levő, tehát az n minusz 1, és ez lesz az a n plusz 1. Behelyettesítünk, 1 minusz x egyenlő, az a n minusz 1 az ugye x plusz 1, ehhez hozzá kell adjam az a n plusz 1-et, azaz a 4-et, és el kell osszam 2-vel. 1 minusz x értéke x plusz 5 törve 2-vel. Most megszorzom az egyenletemet 2-vel, hogy a nevezőtől szabaduljunk meg. 2-szer 1, 2-t kapunk. 2-szer x, akkor ez 2x lesz, és itt a nevező leegyszerűsödött, x plusz 5 maradt. Rendezzük az egyenletünket, vagyis bal oldalra viszünk mindent, amiben x található. Minusz 2x, minusz 1x, ebből minusz 3x lesz. Jobb oldalon pedig 5, minusz 2, azaz 3. És az x értéke 3 osztva minusz 3-mal, tehát minusz 1 lesz. És megoldottuk a feladatunkat, mert ugye ezt az x-et kérte tőlünk az elején, ami láthatjuk, hogy egy valós szám. Harmadik feladatunkban ugyancsak egy számtani haladványunk van a feladatban, rációja 2, és azt tudjuk, hogy a harmadik és a negyedik tag összege 8. Az első tagot kéri ez a feladat tőlünk. Na most, az n-dik tag képletét mindig alkalmazhatjuk ezekben az esetekben, ami a1 plusz n minusz 1 szer r-rel egyenlő. És mivel ismét két tag van megadva, mind a kettőt felírjuk ennek a tagnak a segítségével. Ennek a képletnek a segítségével, jobban mondva. Tehát a harmadik tagom, az az első tag plusz 3 minusz 1, tehát kétszer a ráció, ami a mi esetünkben 2. Be is helyettesítem. Így azt kapom, hogy első tag plusz 4. A negyedik tagra ugyancsak alkalmazom ezt a pirossal felírt képletet, az úgy néz ki, hogy a1 plusz 4 minusz 1, tehát háromszor a ráció, ami megvan adva nekünk, hogy 2. Tehát azt kaptam, hogy a1 plusz 3-szor 2, tehát 6. És mivel a harmadik tagot és a negyedik tagot ebben az összefüggésben láthatom, visszahelyettesítem mindkét értéket a megadott összefüggésbe. Azt kapjuk így, hogy a1 plusz 4 plusz a negyedik tag helyett beírom, hogy a1 plusz 6, és tudom, hogy ennek az értéke, illetve ennek az összege 8. Kétszer az a1 plusz 4 plusz 6 az 10 egyenlő 8-al. Vagyis a két a1 értéke 8 minusz 10, ez az minusz 2, tehát az első tagunk minusz 2 osztva 2-vel, tehát minusz 1 lesz. És ezzel a feladatunkat megoldottuk. Következő feladatunk, a negyedik, már egy mértani haladványról szól, és pedig az lesz a feladatunk, hogy ellenőrizzük, hogy a gyök 2, a gyök 5 és a gyök 7
Lehet-e egy mértani haladvány három egymást követő tagja? Na most a mértani haladványokra is van egy hasonló képlet az előző képlethez, amikor is mondhatom azt, hogyha ez nekem az n-edik tagom, ez az n minusz első, tehát az előtte levő tag, ez pedig az n plusz egyedik tag, tehát az utána következő, akkor felírható a mértani sorozat bármely három egymást követő tagjára, hogy a középső az mértani közepe a két szomszédjának, tehát az n minusz 1 szorozva bn plusz 1-nek, és ez az egész gyök alatt szerepel. Ezt fogjuk ellenőrizni. Ha ez teljesül a megadott számukra, akkor ez a három szám a mértani haladvány három egymást követő tagja. Nézzük meg. Középső tag az gyök 5, egyenlő, gyökjel alatt, gyök 2 szorozva gyök 7-tel. Amikor is azt kapom, hogy gyök 5 az egyenlő gyök alatt, gyök 2-t, ha gyök 7-tel megszorzom, akkor gyök 14-et kapok. És látható, hogy ez a három nem egy mértani haladvány három egymást követő tagja, mivel itt hamis kijelentést kaptunk. Ötödik feladatunkhoz érkeztünk. Mértani haladványunk van. Első tagját nem ismerem, a következő tagja 6. Harmadik tagját úgy szintén nem ismerem, a negyedik tagját viszont igen. És természetesen ez így folytatódna tovább. Mit kér a feladat? Számítsam ki az első tagot, illetve a harmadik tagját ennek a haladványnak. Kétféleképpen is dolgozhatom. Általános képlet segítségével, tehát általános tag képletének a segítségével, ugyanúgy, mint ahogy az elején, a videó elején tettem a számtani haladványokra. Viszont itt is alkalmazhatom azt a képletet, hogy a mértani haladvány bármely három egymást követő tagjára igaz az az összefüggés, hogy a középső az mértani közepe a két szomszédjának. És ebben az esetben a középső tagom a B3, az ugye mértani közepe a 6-nak és a 24-nek. És a 6-ot és a 24-et összeszorozzuk, 144-et kapunk, ennek pedig pontos gyöke van a 12. Ez azt jelenti, hogy a 12 a harmadik tagunk. Na most az első tagot úgy is ki tudnánk számítani, hogyha először meghatározzuk a kvocienst. Mi is az a kvociens? Q-val jelöltük, és állandó hányadosnak neveztük. Tehát két egymást követő tag hányadosának. Az azt jelenti, hogy a harmadik tagot a másodikkal elosztom, meg is kapom ezt a kvociest. Harmadik tagunk 12, második tagunk 6, és ha ezt elosztom, megkapom, hogy a Q értéke 2. Na most, ha tudom, hogy a Q értéke 2, akkor a 6-ot elosztom 2-vel, azaz ezzel a Q-val, akkor meg fogom kapni az első tagot, tehát az első tagot úgy kapom meg, hogy a második tagot elosztom a Q-val, vagyis 6 osztva 2-vel, és ebben az esetben 3-at kaptunk. De úgy is dolgozhattam volna az első tag kiszámításához, hogy mivel a B1-et nem ismerem, a 6-ot igen, tehát a második tagunkat igen, és már a harmadik tagról tudom, hogy 12, mivel ezek is egy mértani haladvány egymást követő tagjai, ebben az esetben is alkalmazhatom azt, hogy a középső, az felírható, mint gyök alatt az előtte levő, szorozva az utána levővel. És ezt ebben az esetben négyzetre emelném.
6 a másodikon, az 36, egyenlő B1 szer 12, és ha végigosztom az egyenletemet 12-vel, akkor azt kapom, hogy a B1 egyenlő 36 osztva 12, azaz 3, ugyanannyit kaptunk mindkét esetben. Természetesen mind a két megoldás jó, ezt rátok bízom, hogy ki melyiket használja előszeretettel. 6. feladatunk következik, mértani haladványunk van, ugye így jelöljük. Ismerjük az első tagját, hogy 24, ismerjük a Q értékét, hogy 2, és szeretnénk megtudni a negyedik tag értékét, illetve az első négy tag összegét. Képletet írunk itt is fel. Van egy általános tagunk a mértani haladványokra is, ami úgy szól, hogy első tag szorozva a Q n minusz egyedik hatványon. Helyettesítsük be. Ebben az esetben a negyedik tagunkat kell kiszámítanunk, ami úgy néz ki, hogy első tag szorozva Q a 4 minusz 1, tehát a harmadikon. Tehát 24 szorozva 2 a harmadikon. És ez 24 szorozva 2 a harmadikon értéke az 8, és ha a 24-et megszorzom 8-al, eredménynek 192-t kapok. Tehát a negyedik tagom értéke 192. Még egy képletre van szükségünk az S4 kiszámításához, méghozzá az első N tag összegére. Az első N tag összegét a következő képlet adja meg. B1-szer Q az N-ediken minusz 1 törve Q minusz 1-jel. És ebben az esetünkben az N értéke itt látható, hogy 4, tehát az első 4 tag összege, azaz első tag szorozva Q a negyediken minusz 1 törve Q minusz 1-jel. Minden behelyettesítünk, mivel mindent ismerünk. Az első tagunk meg volt adva a feladatban, hogy 24, szorozva Q a negyediken, az 2 a negyediken. 2 a negyediken értéke pedig 16, ebből ki kell vonjak még egyet, és a nevezőbe pedig 2 minusz 1, tehát 1 kerül. Vagyis, ha a nevezőnk 1, azt már nem fogjuk kiírni, úgyhogy azt kapjuk megoldásnak, hogy 24 szer 16 minusz 1, azaz 15. 15, 24 szer 15, pedig 360 lesz. Tehát az első négy tag összege 360. Másképp is megoldható ez a feladat. Meg is mutatom azt a megoldást is. Ebben az esetben, ha az első tagot és a kvociest ismerjük, akkor könnyen ki tudom számítani a második tagot, ami az első tag szorozva a Q-val. Tehát az 24 szorozva 2-vel, második tagomról rögtön kiderül, hogy 48. Harmadik tagom, ez úgy néz ki, hogy a második tagomat szorzom meg a Q-val, tehát a 48-at szorzom meg 2-vel, és ennek az eredménye 96 lesz. A negyedik tagot megkaphatom, ha az előtte levőt megszorzom Q-val, tehát 96-ot szorzom 2-vel, és a 96-ot megszorzom 2-vel, akkor azt kapom, hogy 192. Ugyanannyit kaptam, mint az első esetben. És hogyha ki akarom számítani az első négy tag összegét, akkor össze kell adjam az elsőt, a második, a harmadik és a negyedik tagomat, vagyis az első tagunk 24 volt, a második 48,
96 és 192. És ebben az esetben is az összeg 360 lesz. Ugyanúgy, mint ahogy megkaptuk a másik módszer segítségével. Mindkét módszert elfogadom, bármelyikkel lehet dolgozni, kinek melyik könnyebb.